arra, hogy megküzdjenek egymással. Közülük azonban csak egynek lesz esélye, hogy megnyerjen akár 6 millió forintot. Ma is minden körben kiderül, ki a leggyengébb láncszem. Jó estét! Lássuk, kinek nincs kegyelem. 4 forduló, 5 játékos, 6 millió forint. Ők mind az 5-en győzni jöttek, de 4-üknek nincs kegyelem. Körről körre kiszavazzák a szerintük leggyengébbet, akinek mennie kell. 4-en tehát üres kézzel távoznak. Először ismerjük meg a játékosokat. Adrián vagyok, Sopronból jöttem, 27 éves, egyetemi hallgató. András vagyok, Pécsről jöttem, 26 éves terjesztésvezető. Attila vagyok, Iszkázról, 25 éves és Szabó. Krisztina vagyok, 26 éves, Tamásiból érkeztem és egyetemi hallgató vagyok. János vagyok, 33 éves, Szexárdról zenei menedzser. Most nézzük a szabályokat. A cél, hogy minden fordulóban a rendelkezésükre álló idő alatt a lehető legtöbb kérdésre válaszoljanak, és elérjék az 1 millió forintot, vagyis a körben elvihető legnagyobb összeget. Leggyorsabban úgy, hogy mindenki helyesen válaszol a feltett kérdésekre. Ha valaki rosszul válaszol vagy passzol, megszakítja a láncot, és a csapat elveszít minden addig gyűjtött forintot. De ha valaki még a kérdés elhangzása előtt kimondja, hogy bank, az addig megszerzett pénzt biztonságba helyezi, és ezzel egy időben új láncot indít. Ne feledjék, a kör végén annyi pénzt vihetnek tovább, amennyit zároltak. Az első fordulóban 3 percük van, az a játékos kezd, aki az ABC-ben az első. Ma ön, Adrián. Lássuk, ki lesz a leggyengébb láncszem. Az első jó válasz 10 000 forintot ér. Óra indul. Adrián, hogy nevezik a faragott kőkoporsót? Szarkofág. Helyes. András, Galénusz vagy Hadrianus tanai határozták meg a 2. századtól a 16. századig az orvostudomány alakulását. Galénusz. Galénusz, úgy van. Attila, 1896 vagy 1935 óta hívják Perzsiát Iránnak. Második. Úgy van, 35 óta. Bank. Krisztina, melyik kontinensen fekszik Líbia? Afrika. Helyes. János, Edouard Manet vagy Claude Monet képe az olimpia? Mané. Helyes. Adrien, nagy Bank. csütörtök vagy húsvét vasárnap van előbb? Nagy csütörtök. Helyes. András, melyik évtizedben halt meg kiváló táncos komikus színészünk Feleki Kamil? 1990-es. Úgy van. Attila, melyik európai ország tartományai Tirol és Karintia? Ausztria. Úgy van. Krisztina, Bank. mit jelent az arborétum? Botanikus kert. Helyes. János, van-e vasútvonal Aszód és Balassagyarmat között? Nincs. De van. Adrien, melyik apátságunk alapító levelében maradt ránk az eddig ismert első magyar mondat? Tihanyi. Úgy van. András, kialakította a Rossz fiúk című film javítóintézetének fiatal kissé militarista igazgatóját? Passz. Stól András. Attila, igaz-e, hogy az egyiptomiak nem használtak gyapjúszövetet? Igaz. Úgy van. Krisztina, a Mohácsi csata vagy a Dózsa-féle parasztháború volt előbb? Dózsa. Úgy van. János, Bank. melyik hónapban van Kármel-hegyi boldogasszony napja? Május. Júliusban. Adrien, kit alakított John Goodman a Flintstone család játékfilm változatában? Frédit. Helyes. András, holdkóros vagy kicsapongó a lunátikus ember? Holdkóros. Úgy van. Attila, van-e Vácnál híd a Tiszán? Nincs. Úgy van. Krisztina, hogy nevezzük az olyan mértani testet, amelynek élei, élszögei és lapszögei egyenlők? Passz. Szabályos testnek. János, ki a templomi szertartások előénekese és organistája? Kántor. Úgy van. Adrien, Bank. melyik alföldi városban született Erkel Ferenc? Gyulán. Úgy van. András, Bank. hogy nevezik tibeti nyelven a szerzetest? Láma. Úgy van. Attila, mi a billikom? Serleg. Úgy van. Krisztina, melyik magyar rendező készített Küldetés címmel dokumentumfilmet Balczó András öttusázóról? Passz. Kósa Ferenc. János, melyik Molnár Ferenc című szereplői Gál, Turai és Almádi? Passz. Játék a kastélyban szereplői. Adrien, hogy hívják a réz és bronztárgyakon képződő zöldes bevonatot, amit a levegő kén-dioxid tartalma okoz? Oxid. Patina. András, igaz-e, hogy Julius Cézár színészként is elismert volt? Nem. Helyes. Attila,
Miről kapta címét a Village People slágere a YMCA? Passz. Egy amerikai keresztény ifjúsági egyletről. Krisztina, hány pár bordája van az embernek? 12. Úgy van, János? Bank. Az a bank még éppen befért, az idő azonban lejárt, az első fordulóban a lehetséges 1 millióból 290 000 forintot gyűjtöttek össze. Nem találok szavakat a teljesítményükre, talán egyet. Közepes. Az 1 milliónak még az 1/3 sem érték el. Én találok, szerintem elég jeles volt. Azt gondolom, hogy ahhoz képest, hogy először állunk itt, jeles. Melyik az a vizsga, amelyen 30% alatti teljesítménnyel át lehet menni? Ilyet nem ismerek. Én sem. Ki lesz állástalan, szavazzanak. Ki a leggyengébb láncszem? Az első fordulóban Adrien volt a legeredményesebb, aki csak egy rossz választ adott, és emellett 40 000 forintot helyezett biztonságba. János volt a leggyengébb játékos. Pénzdolgában Krisztina volt a leggondosabb, aki 180 000 forintot zárol. A szavazásnak vége. Itt az idő, hogy kiderüljön önök szerint. Ki a leggyengébb láncszem? András. Krisztina. András. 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 A helyzet meglehetősen egyértelmű. Krisztina, miért András? Úgy hallottam, terjesztési vezető. Máshol terjessze az igét, de itt. Hát itt nem sokat terjesztett, az biztos. János, miért András? Hát rendkívül módon felháborított, hogy András létre nem tudta a Stoll Andrást a rossz fiúkból. Miért ez akkora bűn? Hát számomra igen. Aha. András, nem ön volt a leggyengébb játékos, hanem János. Mégis egyöntetően úgy döntöttek az ellenfelei, hogy ön a leggyengébb láncszem. Viszlát. Meg voltam győződve róla, hogy nem én fogok kiesni az első körben. Gondolom ez látszott abból is, hogy mint írtam a táblára. Nem én voltam a leggyengébb láncem ebben a körben. Terjesztésvezető maradok, igét nem terjesztek, a rossz fiúkat nem láttam. Véleményem szerint rá fognak faragni arra, hogy engem ejtettek ki először. Mint kiderült, hát János volt a legrosszabb. Én akkor is úgy érzem, hogy Krisztina fog kiesni, mert valahogy eléggé gyengének tűnik ebben a most már csak 4-esben. Nem túl magabiztos.